Most indulunk. Az autót nem lehet látni. Most kezdődik és becsukta a Pityesz az ajtót. Nagyszerű indulás van, mert az van, hogy sajnos ez a helyzet, hogy nem tudom, látjátok, nem lehet látni. Majd amikor kiveszem, akkor kicsit tele vagyunk. Nyisd ki egy kicsit, Pityesz, hadd nézzem meg, hogy... hadd nézzem meg, hogy mennyire vagyunk tele. Daru fogja kinyitni az. Na hát, megyünk, kicsit megvan ülve a hó van előttünk, ott nagy hó, mindenhol hó van, és megyünk a hajóhoz. Hó van az út szélén, hó van mindenhol. Bementünk az alagútba, túloldalon biztos nagyon jó. Megérkeztünk és kocintunk. Na mindjárt mutatom a hajót. Pityesz. Az új ülőgarnitúra. Az ülőgarnitúra. Király. Még a függönyöket kell, sajnos egy kicsit bepenészesedtünk, ami nem látszik, de mi látjuk. Megmutatom. Hát ilyen kis penész valamik, ezeket majd le kell törölni. Itt vagyok én. De nagyon jó. Egy kicsit megmutatom a ülőgarnitúrát, ez is nagyon jó lett, és nagyon jó lett a szín. Az új kormányt felraktuk, kicsi, de bátor, úgyhogy ennyi. Mindjárt rakjuk az asztalt, hogy tudjunk még egyet inni. És még egyszer csak a számot. Nem csinál semmit, de kiveszi majd. Ott óra 2 perc. Let's make things right. We have some fun, or at least we've tried. You've got your truth, and I got mine. So what the use of blowing my mind? Some kind of game where we both lose. Should I blame if it's not you?
kávé. Okosan, cseri módba kinyit, pityu módra bezár. Várjál, begyűröm, így kell? Igen, majdnem. Nem? Majdnem jó lesz. Majdnem jó lesz, várjatok, gyárjanak vissza. Tiszta, figyelj ide, ki van nyitva. Behajt. Kis zacskó, nagy zacskó, meggyúrja, ebbe a farkba itt, begyúrja. Azt ki kell cserélni az zárat, igen. Jó. Nem, Így vészesen pakol mindent. Azt a kávét ide hozd föl, nehogy leted nekem oda. Vészesen pakol. Indulásra kész a hajó. Azt mondtuk, hogy Pista bácsi hozza a kávét. akkor indulunk, amikor a nap eléri a hajó órát, és a nap elérte a hajó órát. Úgyhogy indulunk. Elhagyjuk Beográdot szépen csendben. A szél is lecsendesedett. Gyönyörűek a hajók. A víz tükör. Pont nekünk való szél van. Reggel 6 órakor keltem. Kapitány most filmezem az első úton a kis malával. Gyönyörű szép Beográdot most hagyjuk el. A harang is minket üdvözöl. Reggel 8 óra. Vagy értünk szól. A kabátokat akartam felvenni. De vegyed fel a kabátodat, és vidd itt fel, hogy lent hogy áll az étterem. Repül minden. Lerepült minden az asztalról. Ügyesen elraktuk. De ez csak a szelekkel foglalkozik. Hátul fölveheted a hullámokat, mert nem a motor hordja össze. Így vagyunk most vízszintbe, dőlünk rendesen. Megérkeztünk. Itt a recepció. Itt lett volna a C1-es, de nem kerültünk, hanem F2. Itt mehetünk, és itt állunk. Úgyhogy ennyi történt. Ezek vagyunk mi. Kikötöttük.